A következő korszak vallása nem az égből fog érkezni. A következő megváltót nem az Isten küldi, hanem az, aki irányítja az eget. Eljön az idő, amikor a valóság már nem a szemeidben születik, hanem egy kézben, amely úgy irányítja a fényt, mint egy fegyvert. A nap, amikor az ég lesz a legnagyobb megtévesztés színpada, a technológia lesz az új vallás, a fény lesz az új próféta, és az ember elhiszi majd, amit látnia kell. A szem lesz az első, amit megtévesztenek, a hit lesz az utolsó, amit elvesznek. Közben Kelet-Kína Shantung tartományában Yantai város egyik lakója teljesen megdöbbent azon a látványon, amely hétfő kora reggel tárult elé. Egy hatalmas déli báb emelkedett a város egén, a 17. emeletről, ahol a férfi Wei Ping él, magas épületek és toronydaruk tűntek fel, mintha a sűrű felhők közül emelkednének ki. A déli bábban látható formák általában elmosódottak, remegő kontúrral, és gyakran emberalkotta építményekhez hasonlítanak. Ma reggel egy új videó jelent meg, amelyről egyesek azt mondják, bizonyíték lehet arra, hogy nem vagyunk egyedül az univerzumban. Egy fényes pont formájában látható UFO ereszkedik le a jeruzsálemi sziklamecset fölé. A videót állítólag a hétvégén rögzítették, majd a fény hirtelen felszáguld az égbe. Ott látod. Egy másik videó egy másik szögből úgy tűnik, ugyanazt mutatja. Ezek a felvételek most arra vírusként terjedtek el. Ez a valódi háromdimenziós kijelző technológia, amelyet a Burton fejlesztett ki, lézer segítségével hoz létre világító fénypontokat a levegőben vagy víz alatt tetszőleges helyeken. Ez a rendszer az ICE és a Keio Egyetem által közösen fejlesztett technológia továbbfejlesztett változata, amelyet először 2006-ban jelentettek be. A működése azon alapul, hogy a lézerfény fókuszálásával plazmaexcitációt hoz létre a levegőben található oxigénből és nitrogénből. A kutatók szerint ez a világ első olyan technológiája, amely képernyő nélkül képes képeket megjeleníteni. Ez itt egy élő felvétel Tokióról ma reggel, és ha már szóba került, lehet, hogy hallottál egy menő új macskáról, amely meghódítja a várost. Nisa Craft hozza a történetet. A macskák Godzillája Shinjukuban ólálkodik, Tokió nyüzsgő kereskedelmi negyedének szívében. Minden néhány percben a hatalmas macska rövid időre feltűnik, csóválja a farkát, és lenéz a lendgyülekező rajongókra. Számukra ez a túlméretezett kedvenc maga a macska mennyország. A pandémia miatt nincs sok lehetőségünk kikapcsolódni, mondta egy hotel alkalmazottja. Kutyás emberek vagyunk, de ez a macska annyira aranyos, nagyon megnyugtató. Mint a legtöbb macska, ez is a maga idejében működik, és csak rövid időre tűnik fel a nap folyamán. Egy banki alkalmazott azt mondta, ez az óriás macska úgy néz ki, mintha bármelyik pillanatban ugrásra kész lenne. A rendkívül nagy felbontású, ívelt videókijelzők villámgyorsan másolókat szülnek egész Ázsiában. Tavaly a Starship Enterprise úgy tűnt, mintha kirepülne egy falból, és átsuhanna a vásárlók feje fölött a kínai Chengdu városában. Tajvanon pedig egy LED Kyklops fenyegette a gyalogosokat. De itt Japánban inkább a megnyugvás pillanata számít. Most egy nagyon szokatlan jelenség következik, amit kamerával rögzítettek. Japán és helyi csillagászok azt mondják, hogy egy kínai műholdat láttak nemrég zöld lézereket kibocsátani a szigetek fölött. A felvételt a Mauna Kea tetején található Subaru teleszkóp készítette, amelyet a Japán Nemzeti Csillagászati Obszervatórium üzemeltet. Ma este új részleteket tudtunk meg a feltételezett, irányított energia alapú mikrohullámú támadásokról, amelyek CIA tisztviselőket és magasrangú nemzetbiztonsági vezetőket céloznak. Először 2016-ban hallottunk ezekről, és itt a Special Report műsorban számoltunk be róluk nem sokkal azután, hogy Obama elnök megnyitotta a havannai nagykövetséget Kubában. Jennifer Griffin nemzetbiztonsági tudósító jelentkezik a Pentagonból,
a legfrissebb információkkal egy feltételezett belföldi támadásról. Az amerikai tisztviselők szerint jelenleg már 130 feltételezett áldozat van, főként CIA ügynökök és amerikai diplomaták, akiket agysérülésekkel, erős fejfájással és szédüléssel kezelnek. Szerintük ők egy irányított energia, mikrohullámú fegyver célpontjai. Van egy rejtélyes irányított energiai fegyver, amelyet bevetnek, és ez bizonyos esetekben maradandó traumás agysérülést okoz. Új jelek arra utalnak, hogy az incidensek egészen 1996-ig visszanyúlnak. Két a Nemzetbiztonsági Tanácsnál dolgozó személy úgy véli, hogy 2019-ben és 2020-ban őket is célba vették, közvetlenül a választás után. Az egyik eset a Fehérház közelében történt, a másiknál pedig az illető épp a kutyáját sétáltatta. Az oroszok évek óta dolgoznak mobil mikrohullámú fegyvereken. Több információra van szükségünk, és tájékoztatnunk kell a nyilvánosságot arról, mi történik. Az amerikai légierő és az Apiris nevű technológiai cég kifejlesztett egy mobil, nagy energiájú mikrohullámú fegyvert drónok leszedésére. Az Apiris egy miniatűr változaton is dolgozik, amely könnyen szállítható egy kis teherautón. Ez az a fajta technológia, amely az amerikai diplomatákat célba veheti. Egy sötét éjszakai égbolton infravörös kamera felvétele vibrál. Egy amerikai vadászgép pilótája döbbenten kiált fel. Nézd azt a dolgot! A képen egy gyorsan mozgó, azonosítatlan tárgy suhan át a felhők felett az óceán felett. Ez a jelenet valós. Az Egyesült Államok Védelmi Minisztériuma 2020-ban nyilvánosságra hozta 3 ilyen UFO videó felvételét, amelyeket haditengerészeti pilóták rögzítettek. A világ egyszerre volt izgatott és gyanakvó. Vajon mit is látunk valójában az égbolton? Az elmúlt években egyre gyakrabban tapasztalunk különös égi jelenségeket. 2020-ban a Pentagon szokatlan nyíltsággal erősítette meg az azonosítatlan légi jelenségekről, UAP/UFO szóló videók hitelességét. 2015. októberében Kína déli részén, Foshan városában százak láttak a felhők között lebegni látszó égi várost. Felhőkarcolók kísérteties sziluettjét a semmiből. A videófelvételeken egy teljes város körvonalai rajzolódtak ki a magasban, mintha egy másik dimenzió tükröződne az égen. Sokan értetlenül álltak a jelenség előtt. A racionális magyarázat ritka légköri délibábot, fatamorgánát emlegetett. De az interneten összeesküvés elméletek születtek. Vajon egy titkos technológia tesztje zajlott? Egy top secret NASA projekt, mely földön kívüli inváziót, vagy épp a második eljövetelt próbálja szimulálni. Mielőtt mélyen belemerülünk, kérlek, nyomj rá a feliratkozás gombra, és támogasd a videót egy kommenttel. 2011-ben Jeruzsálem egét egy ismeretlen, ragyogó gömb ragyogta be az éjszakában. Több azóta hírhedté vált videó is felkerült az internetre. A felvételeken egy vakító fehér fénygömb ereszkedett le a város fölé, közvetlenül az ősi sziklamecset kupolája felett, majd hirtelen, elképesztő sebességgel az égbe lőtt, és eltűnt. A világ szájtátva figyelte a felvételeket. Egyesek csodáról vagy földön kívüliekről beszéltek, mások ügyes hamisítványról. De a kérdés ott lebegett. Mi történik felettünk az égben? 2018. január 13-án a paradicsomi Hawaii-szigeteken reggel 8 óra után nem sokkal a lakosság mobiltelefonjai egyszerre vészjósló üzenettel kezdtek sikítani. Ballisztikus rakétatámadás közeleg Hawaii felé. Azonnal keressen menedéket. Ez nem gyakorlat. Képzeljük el a döbbenetet és rémületet. Emberek rohantak óvóhelyet keresni, telefonáltak szeretteiknek búcsúzóul, az utak pillanatok alatt bedugultak a pánikszerű meneküléstől. 38 perc telt el, mire kiderült, hogy téves riasztás történt. A hivatalos magyarázat szerint egy riadólánc próba során emberi hiba okozta a fals rakétariadót. Mégis sokakban ott motoszkált. Lehet, hogy szándékosan figyelték meg a hatást, amit egy közelgő világvége pánik váltana ki a társadalomból. Egy olyan társadalomból, amelyet néhány perc leforgása alatt sikerült kollektív rettegésbe taszítani. És ha mindez nem volna elég, 2024 végén az Egyesült Államok keleti partján újabb rejtély borzolta a kedélyeket. New Jersey és New York egén drónrajok jelentek meg éjszakánként. Több tucatnyi, olykor százával repdeső fénylőpont formációkba rendeződve.
Szemtanúk ezrei jelentették a titokzatos drónokat, de hetekig sem a hatóságok, sem az FBI nem tudta megmondani, honnan jönnek, és ki irányítja őket. A bizonytalanság és titkolózás légköre megint csak találgatásoknak adott teret. A közösségi médiában eluralkodott a spekuláció. Egyesek szerint az egész a Project Bluebeam főpróbája lehet, mintha valakik egy mesterséges inváziót szimulálnának a reakciók felmérésére. A téma már nem csupán internetes fórumok peremén bukkan fel, hírességek és politikusok is emlegetni kezdték. Rosenbar komikus nyíltan utalt rá, Alex Jones összeesküvés hírmondó pedig interjút készített dr. Stephen Greer UFO kutatóval arról, miként fogják a Bluebeam projektet felhasználni. A fenti események mind különbözőek. Egyesek természetes optikai jelenségek vagy véletlen technikai hibák, mások talán csalások vagy megmagyarázatlan rejtélyek. Látszólag nincs közöttük kapcsolat. Mégis egy bizonyos narratíva hívei szerint ezek nem elszigetelt esetek, hanem szándékos tesztfázisok, egy nagyobb terv próbakörei. A terv neve Project Bluebeam. A kérdés, amit felvetnek. Vajon valóban a saját szemünknek hihetünk-e? Lehetséges-e, hogy az égen látott csodáink egy része illúzió, egy mesterien megkomponált átverés része? Ha pedig egy nap maga az égbolt válna vetítővászonná, vajon kitartja a projektort? És mi a célja vele? Egy bajós összeesküvés elmélet szerint egy új korszak hajnalán vagyunk, ahol a technológia és manipuláció házasságából egy grandiózus megtévesztés születik. Ez a teória egyszerre épít tudományos realitásokra és a legvadabb alternatív felvetésekre. Project Bluebeam, a kék sugár hadművelet, az elmélet szerint egy világméretű szemfényvesztés, amelynek célja egy új világrend felépítése félelem és áhítat révén. Ahhoz, hogy megértsük, honnét ered ez a megdöbbentő elképzelés, vissza kell repülnünk a 90-es évek elejére, egy kanadai újságíró és összeesküvés kutató gondolataihoz. Ő volt az első, aki figyelmeztetett. Ne higgyetek a szemeteknek, ha az égre tekintetek, mert a látnokok szerint a legnagyobb show az égen lesz. Következzék hát Serge Monast és a Project Bluebeam története. 1993-at írunk. A hidegháború utáni világban az emberek új globális rendet emlegetnek, ki reménnyel, ki félelemmel. Egy kanadai újságíró, Serge Monast pedig Montrealban papírra vet egy különös dokumentumot, melynek címe Project Bluebeam, NASA. Monast addigi életében is vonzódott a rejtélyeshez. Oknyomozó újságíróként és esszéistaként a titkos társaságok, a New World Order, új világrend összeesküvések és a technológiai manipulációk témáit kutatta. Baráti körben költői vénájú, érzékeny emberként ismerték, de a szélesebb nyilvánosság előtt a nevét ez a bizonyos Bluebeam elmélet tette ismerté. Halljuk hát, mit mondott. Egy dokumentum, amelyet Serge Monast nemzetközi újságíró tett közzé. Ő ennek az észak-amerikai független nemzetközi hírügynökségnek a második számú vezetője. Ahogy a borítón is látható, bizalmas, sürgős, eredeti, másolat. Az Egyesült Államok igazságügyi minisztériuma. Természetesen ez egy hiteles dokumentum fordítása. Most néhány részletet is megnézünk a dokumentumból. Látható rajta az Egyesült Államok térképe, több bekarikázott hellyel, ezek állítólag olyan helyek, ahol koncentrációs táborok lennének. Több mint 140 koncentrációs tábor a Rex 84 nevű programban, és ahogy említik,
Ezek a legszebbek és a legérettebbek. Vendégünk ma Serge Monast. Jó napot, Serge! Nos, végeredményben, hogy a nézők jól megértsék ennek a jelentésnek a hátterét. Amerikai újságírók küldtek nekem egy dossziét. Ez az Egyesült Államok igazságügyi minisztériumának és a Védelmi Minisztériumnak a programja volt a koncentrációs táborok létesítéséről. Az újságírók, akik elküldték nekem ezt, elmondták, hogy a teljes dosszié soha nem jelent meg az Egyesült Államokban. Az Oakland Tribune igazgatója 1976-ban írt egy cikket ennek a dossziénak az egyik bekezdéséről, de sajnos egy héttel később ismeretlen okból meghalt. Tehát az eredeti angol dokumentum, amely nagyon apró betűkkel készült, soha nem lett teljes egészében közzétéve az Egyesült Államokban. Amikor az újságírók elküldték nekem, azt mondták, szeretnénk tudni, mit gondolsz erről, és hogy tudnál-e ellenőrzéseket végezni egy olyan dossziéval kapcsolatban, amely valódi, és amelynek jelentősége egyre növekszik. Kutatásokat végeztem, több amerikai és ausztrál helyre is telefonáltam. Más dokumentumokat is kaptam, gazdasági, katonai, rendőrségi és egyéb területekről, amelyek megerősítették, hogy valóban nem csak, hogy létezett egy koncentrációs táborok létrehozására irányuló program, de az sokkal kidolgozottabb volt, mint amit az eredeti dokumentum elsőre sejtetett. De hát a koncentrációs táborok nem maradnának észrevétlenül. Igen, de ahogyan ezt megszervezték, az észrevétlen maradt. A legtöbb ilyen tábor amerikai katonai bázisok közelében, vagy közvetlenül azokon belül található. Ami különösen furcsa, például a floridai bázis esetében, hogy egy katonai bázison, egy katonai börtönben civil fogvatartottak vannak elhelyezve, közönséges bűnözők. Miután több táborban is végeztem kutatást, beleértve Alaszkát, kiderült, hogy nagyon kevés civil fogvatartottat tartanak ott, csak annyit, hogy a tábor működőképes legyen. De ezek közül néhány tábor akár 100 000 vagy még több foglyot is képes lenne befogadni napjainkban. Vannak jelentéseink a kiképzésekről is, ami bizonyára sokakat meg fog lepni. Szovjet, koreai, mongol és más korábban keleti blokkhoz tartozó országok katonai egységeit képezik ki a mexikói határ térségében, mindezt az ENSZ égisze alatt. És ezek a csapatok átlépik a mexikói-amerikai, valamint az amerikai-kanadai határt anélkül, hogy a határőrök megállítanák őket. Mert ezek állambiztonsági okok. Igen, ahogy amerikai újságírók is mondták nekem. Elég csak annyit mondani, hogy állambiztonsági ok, vagy államtitok, és onnantól kezdve senki többé nem beszél semmiről. Rendben? Tehát ön azt akarja mondani, hogy az észak-amerikai demokratikus rendszer mellett létezne egy másik, vele párhuzamos rendszer is, mégpedig egy katonai vagy félkatonai rendszer. Az úgynevezett amerikai katonai-ipari komplexum, amely tovább növekedett és rendkívüli módon megerősödött, különösen a vietnámi háború idején, lényegében egy kormány az amerikai kormányon belül, de egyben egy teljesen önálló kormányzat is, saját struktúráival, rendkívül nagy hatalommal. Ugyanakkor meg kell jegyezni, hogy az Egyesült Államokban ezzel párhuzamosan létrehoznak egy teljesen különleges, úgynevezett nemzeti rendfenntartó erőt. Az információim szerint az egyenruháik feketék, a harckocsijaik feketék, a helikoptereik feketék, az egész felszerelésük teljesen fekete, egyik végétől a másikig, piros jelzésekkel, amelyekről várok másolatokat. Igen? Nos, a dokumentumainkban már korábban is bemutattuk azt a bizonyos piros háromszögjelzést. Ez valóban egy piros háromszög, amelyben állítólag 3 darab fordított hetes látható, amelyek különböző hatosokra emlékeztetnek. Attól függően, honnan és milyen szögből nézzük. Ami azonban fontos, volt egy előfizető, és az információforrás megbízható. Ez az előfizető felhívott engem, és megmutatta a dokumentumot egyik barátjának, aki egykori CIA ügynök és a Laurentidákban él. A 2 reakció, amelyet én megerősítésnek tekintek a megjelent számomra, az volt, hogy az egykori CIA ügynök megerősítette, valóban a magazinban szereplő minden információforrás valós volt. Emellett óriási meglepetésének adott hangot amiatt, hogyan lehetséges, hogy egy kanadai újságíró ilyen mennyiségű információval rendelkezzen, főleg olyan témákról, amelyeket soha, sehol nem publikáltak, és amelyeket a lakosság nem is ismer. Most szeretnék feltenni egy nagyon fontos kérdést, amely mindannyiunkat érint nézőként. Kiknek szólnak ezek a táborok? Kik számára hozták létre őket?
Ahogyan a terveket az Egyesült Államokban kidolgozták, megbízható források és bizonyítékok alapján, tudjuk, hogy az ENSZ közvetítésével egy új világrendet akarnak bevezetni 2000-re, 1999 közepe és 2000 között. Egy hatalmas kozmikus látványossággal és minden egyébbel együtt, teljes díszlettel, annak érdekében, hogy biztosan lenyűgözzék az embereket, az egész bolygón egyszerre. Ahogyan a szent szövegekben is mondták, a villám egyházától kelettől egészen nyugatig. Ahogy mondani szokták, ez sok mindent megmagyaráz a végére. Például az űrsikló utakat, és mindazt, amit az űrben csinálnak. De hogy visszatérjünk a koncentrációs táborokhoz, ezeket úgy szervezték meg, hogy az első szakaszban átnevelő táborokként szolgáljanak mindazok számára, akik nem értenek majd egyet az új világrend bevezetésével. És meg kell jegyezni, hogy az összes olyan technika, amelyet a CIA és az amerikai katonai orvostudomány kidolgozott vagy tesztelt, egy következő dosszié tárgya lesz, amelyet a mostani után szeptember folyamán fogok publikálni. Ez a dosszié részletesen be fogja mutatni, milyen módszerekkel fognak agymosást végezni, hogyan törik össze a személyiséget, és hogyan nevelik át az embereket arra, hogy elfogadják az új világrendet, még akkor is, ha nem akarják elfogadni. A technológiai kutatások ezen a területen rendkívül előre haladott állapotban vannak. De hát meg tudná mondani Serge Monast, miért lenne baj az új világrenddel szemben állni? Egy nyelv, egy vallás, egy politika, az emberi természet védelme a föld felszínén. Miért ne? Megosztani, hogy uralkodhassanak. Ha végül egy világkormányhoz jutunk, az egység lesz az erő. Igen, de van egyetlen probléma. Az a világkormány, amelyet létre akarnak hozni, egy olyan irányvonal mentén épül fel, amely nem a lakosság érdekét szolgálja. Ez nem más, mint egy kommunista rendszer, csak globális léptékben. Egy diktatúra. Egy sokkal erősebb diktatúra, mint ami Hitler idején létezett. Hitler iskolás gyerek ahhoz képest, amit bolygószinten létre akarnak hozni. Hitler valójában egy próbaterep volt, egy kísérleti terep. Ugyanúgy, ahogy már beszéltem róla, a Szovjetunió is kísérleti terep volt sok szempontból ezeknek az embereknek a nemzetközi szinten. Amint kimondjuk a koncentrációs tábor szót, rögtön a német koncentrációs táborokra gondolunk, amelyek Ez sok ember reakciója. Vannak, akik megnézték a kiadványt, és azt mondták nekem, figyeljen, maga valamit a második világháborús koncentrációs táborokról készített. Azt mondtam nekik, bárcsak valami hasonlót készítettem volna, de ez inkább a 90-es évekre vonatkozik. Erre nagyon furcsa reakciókat kaptam. Sőt, még egy hívást is kaptam Louisianából, amíg a dokumentum az Egyesült Államokban keringett, valakitől, aki egy példányt akart a kiadványból. Amit hallottam az, hogy sok helyen általános sokkállapot alakult ki. természetesen Hitler idejében, ha valaki az 1920-as években vagy a 30-as évek elején merte volna azt mondani a lakosságnak, akár a németeknek, akár bármely más népnek, hogy éppen koncentrációs táborokat építenek, és ki fogják írtani a zsidókat és a harmadik birodalom rendszerének ellenzőit, akkor nyilvánvaló, hogy számkivetetté tették volna. Azt mondták volna róla, ahogy most önről is gondolhatnák, hogy paranoiás. Igen, de másrészt nagyon nehéz egy újságírót paranoiásnak beállítani, ha az adott újságíró bizonyítékokkal és ellenőrizhető hivatkozásokkal áll elő. Ezt nagyon nehéz félresöpörni. Másodszor pedig, ha egy újságíró az 1930-as években ilyen mélyre ásott volna, mint ahogyan ez a dosszié teszi, akkor az sok mindent megváltoztatott volna. A németek talán nem tudtak volna olyan könnyen működni, és nem tudtak volna olyan sokak bűrészességére támaszkodni, ahogyan végül megtették. Mert ha Európa lakossága időben értesül egy ilyen dologról, az ellenállás sokkal nagyobb lett volna, még a német népen belül is. De most, ha azt feltételezzük, hogy mindez igaz, az ellenállás nagyon nehéz lenne, hiszen lefegyverezték a civil lakosságot. Láttuk az őrültet, aki lövöldözött a Politechniken. Onnantól kezdve petíciók indultak. Fegyverezzük le az embereket. Tehát, ha ráébrednénk, hogy mindez igaz, hogyan lehetne ezt megakadályozni? A legfontosabb dolog az, hogy az információ terjedjen az alapoktól kezdve. Másodszor, a tudatosítás révén az információk terjesztésével elkerülhetetlenül botrány keletkezne, és nyomás nehezedne a hivatalban lévő politikusokra.
ha akarják, ha nem, rá lehetne kényszeríteni a politikusokat, hogy beszéljenek ezekről a kérdésekről. Ez biztosan késleltetni azokat a folyamatokat, amelyek jelenleg zajlanak a háttérben. A háttérben most minden akadály nélkül haladnak előre minden szinten, mert az emberek eleve nincsenek tudatában annak, mi történik. De hát a politikusok képesek lennének megállítani egy olyan világméretű tervet, amely semmibe veszi a demokráciákat. Teljes mértékben figyelmen kívül hagyja a demokráciát. Akkor mégis hogyan lehetne ezt megváltoztatni? A legnagyobb félelmük az, hogy az emberek tudatára ébrednek annak, mi történik. Mert akkor sokkal nehezebb lesz bevezetniük mindezt, hiszen az emberek elkezdenének önállóan szerveződni. A világon mindenhol leszervezték a régiókat, és elég csak megnézni a földrajzi térképeket, például az 1930-as évekből az agrárterületekről, majd az 1990-es évekből ugyanazokról a területekről, hogy lássuk, hogyan zajlott mindez globális szinten. Hogyan terelték be az embereket a városokba. Elvették tőlük minden önállósági lehetőségüket. Vagyis az önállóságukat. Az önállóságukat, a függetlenségüket. A világkormány elsődleges célja, akár az emberek lefegyverzésével, akár azzal, hogy beterelik őket a városokba, az, hogy teljesen függővé tegye őket. Számukra nincs rosszabb annál, mint amikor az emberek önállóak és képesek maguk boldogulni. A gyógyszerekkel való mérgezés, az élelmiszer, amely... Jelenleg egészen elképesztő visszaélések történnek a gyógyszeriparban. Kaptam dokumentumokat erről, és majd más műsorokban is beszélni fogok róla. A multinacionális gyógyszergyárak úgy szervezik a rendszert, hogy az orvosok bizonyos gyógyszereket részesítsenek előnyben, és írjanak fel embereknek, akkor is, ha nincs rá szükségük. Csak hogy ezek a gyógyszercégek működjenek és profitáljanak. Másrészt pedig azért, hogy ezek az emberek egyfajta letargiában legyenek, ne legyenek képesek túlzottan reagálni. Hát, jól van, nyugodtak vagyunk. Nem igazán tudjuk, mi az okunk a problémáinkra, de legalább elég nyugodtak vagyunk ahhoz, hogy elviseljük őket. Ez lenne a legjobb világ, ugye? Igen, de van egy másik alapelv is. Az emberek nem szeretik, ha felébresztik őket. Senki sem szereti, ha durván ébresztik fel. Nem, de azt sem szereti senki, ha akarata ellenére irányítják vagy vezetik. És éppen ezt vezetik be a háttérben. A világkormányban van egy alapelv. Az emberek boldogságra vágynak, és mi pedig gondoskodni fogunk róla, hogy megkérdezzük őket. Felmérésekkel, galluppollokkal és más módszerekkel. Mit szeretnek, mit akarnak az emberek. És ettől a ponttól kezdve, ezt már évek óta csinálják, megadjuk nekik, amit akarnak. Mostantól pedig úgy fogjuk alakítani, hogy amit az emberek akarnak, az pontosan egybeessen a világkormány érdekeivel. Mondok neked valamit. Azok után, a dokumentumok után, amelyeket nemrég kaptam, már csak a család szintjén is. A világkormány iránya lehetővé fogja tenni a nőknek és a családoknak, hogy megtartsák a gyermekeiket, amennyiben a szülők olyan nevelést és olyan irányvonalat adnak nekik, amely megfelel az új világrend elveinek. Minden olyan család vagy nő, aki nem lesz hajlandó ilyen nevelést adni, a nemzetközileg meghatározott elvek alapján, abban az esetben a gyerekeket el fogják venni, hogy különleges irány szerint neveljék őket. De most szeretném látni, mert ön rendszeresen teljes erővel neki megy az új világrend bevezetésének. Szeretném ezért, ha meghatároznánk, valójában mi is az az új világrend, mik az új világrend értékei, szemben azokkal az értékekkel, amelyek szerintem talán primitívek, helyi, szűk látókörű értékek. Éppen most készítek egy kötetet erről, a vízöntő korszak összeesküvése témájában, amelyet ősszel fogok kiadni. Ebben pontosan látni fogjuk, hogy az új világrend mit részesít előnyben, milyen irányvonalakat bátorít, és hogy pszichológiai manipulációval hogyan értékel, hogy az emberek elhiggyék, azok az értékek, amelyekkel korábban rendelkeztek, ma már meghaladottak. Ezért nevezik ezt új világrendnek, új gondolkodásmódnak, új irányultságnak, új technológiának. Minden új, valami olyanhoz képest, amit réginek tekintenek.
És elavultnak. Pontosan, elavultnak. És ez az, ami veszélyes. Mert ha megnézzük, az egyik dolog, amit ezeknek a koncentrációs táboroknak a létrehozása során megtettek, az az, hogy még az amerikai igazságszolgáltatási rendszert is elkezdték megváltoztatni. És úgy tűnik, Kanadában is. Oly módon, hogy az a személy, aki hisz a nemzeti identitásában, aki nacionalista, az új definíciók szerint olyan embernek lesz minősítve, aki radikalizálódás felé hajlik. És a törvényeket úgy alakították át, hogy az a személy, aki vallásos meggyőződést vall, vagy aki hisz a nemzeti identitásában, hagyományaiban, azt mentális zavarban szenvedőnek tekintik majd, és potenciálisan erőszakosnak, mivel szerintük a múltban ezek a dolgok erőszakhoz vezettek a történelem során. És amint valakiről pusztán feltételezik ezt, bizonyíték nélkül, automatikusan megvonják minden jogát 90 napra. Nincs joga ügyvédhez, lefoglalják az összes vagyonát, befagyasztják a bankszámláit, mindent. És innentől fogva bármit megtehetnek az illetővel, neki pedig nincs lehetősége védekezni. És ezek a törvények jelenleg is érvényben vannak az Egyesült Államokban. Ezt csinálják most. Minden készen áll, minden szinten. Átalakítják az egész rendszert, az igazságszolgáltatást, a törvényeket, anélkül, hogy a lakosság ezt észrevenné. Mert közben kenyeret és cirkuszt adnak nekik, lottót, szórakozást, bármit, csak úgy ne gondolkodjanak és ne lássák, mi zajlik. Hogy kik ők? Ők azok, akik be akarják vezetni az új világrendet. Például az ENSZ-ben, a Trilaterális Bizottságban résztvevő személyek, a neveket akarunk mondani, Rockefeller, Rothschild, az Illuminátusok, a Nemzetközi Szabadkőművesség. Ők azok, akik ezt az új rendet létrehozzák. Sokat hallani a szabadkőművességről, de hát ők jó emberek. Azok, akik a szabadkőművesség tagjai, egy kicsit olyanok, mint a felnőtt cserkészek, aféle lovagi társaság. Azért kétféle szabadkőműves létezik. Vannak azok, akik a Grand Orient de France-hoz tartoznak. Ők azok, akik megtervezték a francia forradalmat. Az illuminátusok, akik létrehozták, akik megszervezték a kommunista rendszert, és akik megszervezték a nácizmust Németországban. És vannak azok, akik egy olyan szabadkőművesség tagjai, amely egyszerűen egy társasági klub, mint amilyenek Quebecben is működnek. Az emberek rájönnek, hogy ezek hétvégi piknikeket tartanak, és semmi veszélyes nincs ezekben a quebeci páholyokban. Serge Monast a Project Bluebeam dokumentumban azt állította, hogy az amerikai NASA és az ENSZ vezetői egy összehangolt 4 lépcsős tervet készítettek elő az emberiség megtévesztésére. A végső cél Monast szerint egy totális világkormány felállítása, egy új világrend, amelyben minden nemzeti és vallási identitást eltörölnek és egyesítenek az Antikrisztus vezette új, egységes világvallás alatt. Döbbenetes terv volt ez, mely egyaránt szólt a hit lerombolásáról és egy új hit támasztásáról, mindezt futurisztikus technológiai trükkök segítségével. A terv szerint mesterségesen gerjesztett földrengés hullámok ráznák meg a világot stratégiai régiókban. Ezek a rengések során olyan új, eddig rejtettnek itt régészeti felfedezések kerülnének napvilágra, amelyek alapjaiban rengetnék meg a nagy világvallások tanításait. Monast azt állította, hogy a háttérhatalom olyan tárgyi leleteket fog elővarázsolni, vagy kreálni, melyek bizonyítják a nagy vallások, különösen a kereszténység és az iszlám félreértéseit vagy tévedéseit. Az emberiség hitét ezzel az első csapással megingatnák, az egyházakat zavar és kételj tépáznák. 1999. Törökországi nagy földrengés. Izmit 7,6 erősségű földrengés, 17 000 halott, több mint 250 000 hajlék nélkül maradt ember. Törökország a NATO kapuja Európa és Ázsia között. Egyetlen éjszaka alatt omlott össze városok sora, és vele együtt egy teljes térség stabilitása. Miért illik Monast logikájába? Törökország a vallási és geopolitikai tengely központja. Ha valaki jelzést akart küldeni, ennél fontosabb helyet nehéz találni. 2003. BAM, Irán.
6,6 erősségű földrengés, 26 000 halott. A rengés után olyan ókori építményeket találtak, amelyek addig hivatalosan nem szerepeltek semmilyen feljegyzésben. Irán, az iszlám civilizáció egyik bölcsője, egyetlen pillanat alatt a régészeti szenzációk helyszínévé vált. 2004. Indiai óceáni megaföldrengés. 9,3 erősségű volt, 230 000 halott. A modern idők egyik legnagyobb tragédiája. Indonézia, India, Srí Lanka, Tájföld. A világ legnagyobb muszlim országától Ázsia ősi spirituális központjaiig mindenhol emberek 10 000-ei tűntek el. Monasz logikája szerint. Egy rengés, amely kontinenseket ráz meg, és amely pont azután történik, hogy a Blue Beam dokumentum kikerül a világba. 2010. Haiti 7 erősségű földrengés. 160 000 halott. Egyes becslések szerint akár 300 000. A földrengést követő 48 órán belül megjelenik az amerikai katonai apparátus. Haiti kicsiny szigetország, mégis globális geopolitikai viták középpontjába került. Sokak szerint ez volt az első rengés, amelyet már nyíltan geoengineering gyanúval illettek. 2010. Chile 8,8 erősségű földrengés, 525 halott, több mint 800 000 érintett. A Csendes-óceán tűzgyűrűjén fekvő ország, USA-Kína geopolitikai határmezsdjéje. Chile infrastruktúrája tele van nagyerejű elektromágneses és kommunikációs rendszerekkel. A rengést többen a globális technológiai hatalmi verseny árnyékaként értelmezték. 2011. Japán, Tohoku, 9-es erősségű földrengés, 19 000 halott. Ez nem csak földrengés volt, ez volt Fukushima napja. Az atomerőmű összeomlása, amely máig a világ egyik legsúlyosabb nukleáris katasztrófája. Japán a világ harmadik legnagyobb gazdasága és az USA egyik kulcsszövetségese. Ez volt az az esemény, amelyet a legtöbbször kapcsoltak titkos energiakísérletekhez és mesterségesen gerjesztett rengésekhez. 2015. Nepáli nagyföldrengés. 7,8 erősségű volt, 9 000 halott, több mint 22 000 sérült. Nepál a hindu világ egyik szent központja. Ősi templomok omlottak össze. A Durbar tér, a Kastamandap, a Bhaktapur templomok. A rengés után több 500 és 1500 éves szerkezet került felszínre, amelyek addig szinte hozzáférhetetlenek voltak. Vallási szempontból. Ez a rengés megrázta a hindu civilizáció egyik idegrendszerét. 2020. Karabahi földrengés. Irán, Azerbajdzsán. 5,7 erősségű volt. Néhány halott, több sérült. Kisebb szám, de nagy politikai súly. A helyszín kritikus, Oroszország, Irán és Törökország találkozási pontja. Egy olyan zóna, ahol a muszlim-keresztény határvonalak ütköznek, egy kisebb rengés is geopolitikai dominókat boríthat. 2023. Hatay, Törökország, Szíria. 7,8 erősségű földrengés, több mint 55 000 halott. Ez volt a modern kor egyik legpusztítóbb földrengése. A rengés előtti napokban az internetet ellepték a felvételek furcsa fényekről, plazmajelenségekről, villódzó égi anomáliákról. Monasz logikája szerint ez az esemény a Blue Beam legmodernebb tesztje lehetett. 2023. Marokkó. 6,8 erősségű földrengés, 3000 halott. A rengés epicentruma az Atlasz-hegységben volt, közel Észak-Afrika vallási és történelmi központjaihoz. Több középkori mecset és templom omlott össze, és olyan régi szerkezetek kerültek elő, amelyeket korábban a felszín nem engedett látni. Világbank, World Bank. Több nagy földrengés utáni újjáépítést finanszírozott, például 1999 Izmit, Törökország, 2003 Bam, Irán, 2010 Haiti, 2015 Nepál. Kapcsolat a nagy dinasztiákkal. A Világbank struktúrája szorosan kötődik a következőkhöz. IMF, amelyet több tanulmány a globális pénzelit hatalmi szervezeteként ír le. A Világbank és IMF alapdokumentumait Wall Street-i bankok emberei fogalmazták. A 20. században a bank vezetőségében, kulcspozíciókban JP Morgan érdekeltségű személyek, Goldman Sachshoz kötődő tanácsadók,
Rothschild érintettségű pénzügyi elemzők tucatjai. Ez nem összeesküvés, ezek nyilvános életrajzi adatok. USAID, United States Agency for International Development. A világ szinte összes katasztrófa utáni újjáépítésében jelen volt. Földrengések. Haiti, 2010. Nepal, 2015. Törökország, 1999 és 2023. Kapcsolat a dinasztiákkal. USAID rendszeresen szerződött olyan magáncégekkel, amelyeket a következők alapítottak, finanszíroztak. Rockefeller Foundation által támogatott projektcégek. Ford Foundation, mely a Rockefeller Morgan Carnegie pénzügyi háló része. Open Society Networks, Soros, aki a Rothschild Bank hálózat partnere volt több struktúrában. BlackRock alapokkal szerződő infrastruktúra cégek. Ez egy egész pénzügyi ernyőt rajzol ki. UNDP, United Nations Development Program. Masszívan jelen volt földrengések után. 1999 Törökország, 2004. Indiai óceáni cunami, 2015 Nepál, 2023. Törökország, Szíria. Kapcsolat. A UNDP finanszírozói között Rockefeller Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation, Gates-BlackRock befektetési kapcsolat nyíltan dokumentált. Rothschild érdekeltségű pénzügyi alapok több nemzetközi befizetési struktúrában jelen voltak. Ez az egész egy globális ügynökségi láncot mutat. Soros hálózat, Open Society Foundations. Hivatalosan részt vett újjáépítésben. Haiti, Nepál, Balkán-földrengés programok, közel-keleti válságrégiók. Kapcsolat. Soros alapjai. Több alkalommal szerepeltek Rothschild Bank hálózattal közös pénzügyi konstrukciókban, private equity, hedge fund. Soros 1990 és 2000 között a Rothschild & Son jelzéseit követő befektetési mintákat használt. Ez dokumentált. BlackRock and Vanguard, közvetett hatalmi szerkezet. Nem újjáépítési vállalkozók, hanem mindenki főbefektetői. Újjáépítés után azonban építőanyagóriások, cementgyártók, infrastruktúra cégek, logisztikai vállalatok, energetikai hálózatok. Legtöbbjében jelentős tulajdonrészt tartanak. BlackRock, Vanguard, State Street. Ez azt jelenti, hogy profitálnak minden nagy volumenű újjáépítésből, akár közvetve, akár közvetlenül. Rockefeller Foundation, közvetlen terepmunkák. Rockefeller Foundation dokumentáltan orvosi brigádokat, válságkezelő egységeket, adományprogramokat indított, infrastruktúra kezelő projekteket finanszírozott. Nepál, Haiti, afrikai földrengés régiók. Mindezt humanitárius zászló alatt. Rothschild befektetési hálózat. Nem nyílt terepmunka, hanem biztosítók, ingatlanforgalmazók, kockázati alapok, bankközi pénzügyi rendszerek. Ezek mind szerepet játszanak a földrengés utáni volumen óriási pénzmozgásokban. A világ nagy biztosítói közül sok Rothschild kapcsolatú befektetési alapokhoz kötődik, vagy BlackRock, Vanguard tulajdonrészesedés alatt áll. A kettő rendszeresen átfedésben van. Nem az a narratíva, hogy a Rothschildek csinálták a földrengést, hanem a globális pénzhálózat ugyanaz. Bárhol történik nagy katasztrófa, ugyanazok a pénzügyi csoportok mozognak. Világbank, IMF, USAID, UNDP, BlackRock, Vanguard, Rockefeller Foundation, Soros hálózat, Rothschild pénzügyi struktúrák. Ez nem összeesküvés, hanem nyílt intézményi összefonódás. A világ minden táján egy időben indulna meg egy hihetetlen légivetítés. Háromdimenziós holografikus projekciók jelennének meg az égen, külön-külön a különböző régiók domináns vallási képmásaival. Egyes országok felett Jézus Krisztus hatalmas alakja tűnne fel a felhők között, máshol Buddha jelenne meg az égen, megint máshol Mohamed próféta, vagy éppen Krisna képmása.
A próféták és istenek beszélni is kezdenének a saját nyelvükön a népekhez. A monumentális fényjátékról Monast azt írta: végül egyesülni fognak ezek a vallási alakok egyetlen entitássá, mégpedig az igazságos és mindenki által várt megváltó alakjává, ami azonban a terv szerint az Antikrisztus megtévesztő figurája lesz. Az égen játszódó jelenés mindenki számára érthető üzenetet hordozna. A régi istenek egyek voltak mindig is, íme eljött az egy igaz Isten, aki előtt meg kell hajolnia minden nemzetnek és vallásnak. Krasznojarszk városa felett az emberek. Egy hatalmas emberalakot, keresztény stílusú fényformát ragyogó, lebegő, vertikálisan álló figurát láttak meg a felhők között. A felvételen a figura formája egyértelműen Jézus-szerű. Írország, 2017, egy templom felett megjelent egy hatalmas fényalak, karokat emelő emberi figura, körülötte ragyogó glória, több kamera rögzítette. A hívők Máriának hitték. Nigéria, 2018. Egy hatalmas, emberi alak a felhőkben lebeg. Alatta az emberek sikítanak. Vallási jelként értelmezik. Ez a világ egyik legtisztábban vallási hologramszerű felvétele. Kína, 2011, 2015, 2017, 2020. Az emberek komplett. Felhőkarcolókat, templomtornyokat, emberalakokat, struktúrált fényformákat láttak az égen. És még lehetne sorolni ezeket a jelenségeket, amik szerte a világban történtek. Brazília, 2020. Indonézia, 2017. Ezek a helyek olyan régiók, ahol az emberek sokkal nyitottabbak a égi jelekre. Nem feltétlenül keresztény alapon, hanem spirituálisak, vallásközpontúak, szegényebb, érzelmileg sérülékenyebb területek, ahol a közösség ereje nagy, ahol egy égi jel azonnal tömeghatást vált ki. Nigéria. Afrika egyik legerősebben vallásos országai közé tartozik, keresztények plusz muszlimok. Bármit látnak az égen, azonnal isteni jelnek veszik. Oroszország. Krasznojarszk. A poszt-szovjet térségben az ortodox kereszténység reneszánsza zajlik. Erős apokaliptikus és profétikus kultúra van. Írország. Az európai országok közül a legerősebben katolikus érzelmű, ahol Mária jelenések, égi csodák, vallási ikonok könnyen tömegelméleti hatást váltanak ki. Brazília. A világ legtöbb pünkösdi evangéliumi hívőjével rendelkező ország. Az égi angyal videó nem véletlenül ott ment körbe. Kína. Lebegőváros. Nem vallási okból, hanem hatalmas populáció, magas médiakontroll, könnyen befolyásolható narratíva. Fata Morgana plusz ipari szmog, alkalmas vizuális kísérletekre. Mindegyik hely stratégiai jelentőségű vallásilag vagy geopolitikailag. Példa Nigéria. Afrika vallási térképének központja. Brazília. A világ legnagyobb keresztény populációja. Oroszország. Ortodoxia plusz apokaliptikus kultúra. Írország. Katolikus szimbolikus központ. Kína. Technológiai manipuláció terepe. Még valami. Ahol az emberek szokva vannak a jelekhez, ott jobban működik a hatás. Ez fontos. Példa, Afrikában sok a csoda jelenség. Hüvelykújszabály, minél vallásosabb a környezet, annál erősebb a tömegreakció. Brazíliában rengeteg égi jel videó megy körbe a WhatsAppon. Írország katolikus zarándokhely. Oroszországban a profétikus látomások kultúrája él. Monast azt állította, hogy létezik, vagy fejlesztés alatt áll egy olyan fejlett technológia, amellyel közvetlenül az emberek elméjébe lehet hangokat és gondolatokat sugározni. Ezt a technológiát, legyen az rádióhullám, mikrohullám vagy valami hasonló frekvencia, arra használnák, hogy az emberek saját anyanyelvén szólaljon meg Isten a fejükben. Képzeljük el, mindenki azt hinné, hogy a lelkiismerete mélyén vagy egy misztikus revelációként hallja a saját Istene hangját, amely hozzá beszél. A hang egyéni és közvetlen élmény lenne,
Így senki sem kételkedne benne, hiszen ki mással is hallhatná ugyanazt. Ez a telepatikus trükk Monast szerint arra szolgálna, hogy meggyőzze a népeket. A korszakváltás eljött. A régi hitvallások ideje lejárt, itt az új igazság ideje, és követniük kell az új világmegváltót. A telepatikus üzenetek személyre szabottan győznék meg az embereket arról, hogy addigi vallásukat félreértették, és valójában az új, egységes hit a megoldás minden problémára. Boys to Skull. Hivatalos katonai projekt, USA. Ez nem mítosz, ez egy valódi amerikai katonai kutatás, dokumentált néven Voice to Skull Technology, Microwave Auditory Effect, Frey Effect. Mit tud? Mikrohullámmal a koponya belsejében hoz létre hangélményt, hangszóró nélkül. A hangot csak az adott ember hallja, nem kívül, hanem a fejben érződik, saját nyelven is lehetséges. A tartalmat a jel viszi. Ez teljesen megfelel Monast 3 fázisának. A technológiát a Pentagon már a 70-es években kutatta, és 1998-ban újra elővették. LRAD. Irányított hangfegyver. Crowd Control Weapon. A rendőrség és hadsereg világszerte használja. Tudja, akár 300-500 méterre küld hangot. Szűk sugárban. Egy ember hallja, aki a sugárban van, más nem. Bármit le lehet játszani rajta. Hangot, üzenetet, parancsot. Ez még nem a fejben szól, de már közel van a személyre szabott égi hanghoz. DARPA. AI-driven Neurostimulus programok. DARPA, Amerikai Védelmi Fejlesztési Hivatal több programot futtat. Targeted Neuroplasticity Training, Silent Talk Project, Cognitive Communication Interface. Ezek célja: gondolatok olvasása, EEG, gondolatok küldése elektromos stimulussal, Silent Inner Voice, modulálása. Nem is titkolják, hogy a cél kommunikálni katonákkal hang nélkül, csak agyijel útján. A Google és Big Tech Predictive Internal Monologue AI modelljei. A nagy AI cégek azon dolgoznak, hogy felismerjék az ember belső beszédét, generáljanak rá választ, személyre szabott mentális üzenetet adjanak. Ez még nem fizikai, hang a fejben, de igenis egy lépés a személyre szabott telepátia felé. Elon Musk. Neuralink. Közvetlen agyjelfogadás és küldés. A Neuralink már jelet olvas az agyból, képet rekonstruál, a gondolatokból jelet is küld vissza, neurostimuláció. Ha jel küldhető, akkor belső hang is generálható. Elon Musk maga mondta. 2011 óta világszerte jelentések, trumpet sounds, az égből mély dübörgés, szövegszerű mormogás, városok felett. Élő hangrezgések egyes városokban. Emberek azt hitték, hogy szavakat hallanak az égben. Szorosan kapcsolódik Monast 3. fázisához. A 4. végső lépcső már a teljes káosz és rettegés megteremtése, hogy az emberiség önként rohanjon az új rend karjaiba. Ennek részeként Monast több elemet említett. Egyrészt egy megrendezett földönkívüli inváziót. A háttérhatalom Monast szerint olyan realisztikus, félelmetes támadást szimulálna, akár holograműrhajókkal, akár titkos, ember által gyártott repülőcsészealjak bevetésével, hogy a nemzetek azt higgyék, a Földet egy idegen civilizáció rohanja le. Ezzel párhuzamosan a keresztény hívők megtévesztésére mesterségesen előidéznék a bibliai apokalipszis jeleit. Például a nagy Babilon bukását, vagy egy hamis rapture, elragadtatás élményt, amiben úgy tűnne, mintha egyes emberek a mennybe emelkednének. Mindezt egyes hírek szerint Monast úgy írta le, elektronikus és természetfeletti erők keverékével elérik, hogy a világszerte használatban lévő okos eszközök és háztartási készülékek mikrocsipjei aktiválódjanak és pánikot keltsenek. Gondoljunk például furcsa, megmagyarázhatatlan jelenségekre. Kísértetiesen maguktól bekapcsoló készülékek, bizarr hangok a rádiókban és televíziókban, esetleg egy világméretű áramszünet. Bármi, ami az emberekben azt az érzetet kelti, hogy természetfeletti zűrzavar tombol a Földön.
Ebben a rémületben és zűrzavarban az emberiség kollektív lelki állapota az összeomlás szélére jutna. És ekkor, a legnagyobb sötétség közepén megjelenne a megváltó, egy technológiailag kivetített mesterséges messiás, aki egyesíti a világot a béke és rend ígéretével. Valószínűleg az eddig hallottak után ez már nem fog meglepni. Létezik több, hivatalosan dokumentált és félhivatalos, kisléptékű, földön kívüli inváziós szimuláció, katonai gyakorlat, egyetemi teszt és védelmi forgatókönyv. Csak nem így hívják őket nyíltan, hanem űrfenyegetés szimuláció, UAP Response Drill, Extraterrestrial Scenario vagy Unknown Threat Exercise, NASA plus FEMA, Asteroid és Unknown Object Impact Exercise 2017 és 2023. Ez az egyik legérdekesebb. Bár aszteroida becsapódási szimulációnak nevezték, a valós protokollban szerepel Unknown Extraterrestrial Threat kategória is. Több éven át tartott kormányügynökségek, katonaság, tudósok részt vettek nem azonosított intelligens eredetű objektum forgatókönyvvel. Lakossági reakció szimuláció. Ez pont a Bluebeam 4 fázis előtesztje. US Space Force, Space Aggressor Squadron 2019 óta. Ez nem titok, hivatalos program. Feladatuk az USA ellen ellenséges űrcivilizáció viselkedését szimulálni, kommunikációs zavarás, műhold támadások, földi pánikreakciók tesztelése. Ez nem vicc. Ez így van dokumentálva. Ezt a világ sajtója Alien Tech Simulation Unitként emlegette. Pentagon. Red Team Alien szenárió tesztek több alkalommal. A Védelmi Minisztérium is erősítette meg, a Red Team, az ellenséget játszó különítmény időnként idegen technológiát imitáló támadást szimulál. Nem. Földi manővereket, hangtalan gyorsulást, 90 fokos fordulás, radarláthatatlanság szimuláció. Ez pont az, amit a Pentagon videókban látni. USEF, Project Nemesis and Project Moondust történelmi előzmények. Ezek a hidegháború idején futottak. Feladatuk földön kívüli járművek lezuhanásának szimulálása, birtokba vételi eljárás, lakossági reakció kezelése. Ez a legkorábbi mini-inváziós gyakorlat. NATO, Unknown Aerial Threat Response 2021. Egy Európában tartott gyakorlat, ahol nem megnevezett, idegen eredetű légi fenyegetést szimuláltak. A protokoll neve tényleg ez volt, Response to Unidentified Aerial Intrusions Beyond Human Capability. Hogy ez pontosan mit jelent, nem írták le, de a résztvevő katonák kiszivárogtatták, nem hasonlított semmilyen repülőre. Űr irányából érkezett lehetetlen manőverek. Ez már nagyon közel van a kis Blue Beam invázióhoz. Anglia. Alien Invasion Campus Simulation, Bournemouth University. Ez oktatási és katasztrófavédelmi gyakorlat volt, idegen lények megjelenése, drónokkal és hologramokkal reakciótesztek, menekítési protokoll. Nyilván nem világméretű teszt, de egy konkrét, valódi gyakorlás. USA. Mass Hologram Test Events. Hivatalosan marketing, valójában technikai próba. A következő cégek tartottak nagy léptékű hologramteszteket. Intel, Disney Imagineering, ARHT Media, Ventana, DARPA civil alvállalkozói. Nagy stadionokban több ezer ember felett vetítettek. Repülőtárgyakat, égből leszálló alakokat, háromdimenziós fénykapukat, UFO formákat. Ezek nyíltan hologramsók, de technikai értelemben 100% Bluebeam 4 fázis előkészítés. USA. Operation Gotham Shield 2017. Hivatalosan nukleáris gyakorlat volt, de tartalmazott Unknown Origin Sky Anomaly, Communication Blackout Protocol, lakosság pszichológiai viselkedésének elemzése pánikhelyzetben. Ez gyakorlatilag égi jelenség plusz globális áramszünet tesztje. Pont úgy, ahogy Monast írja. A világméretű Internet Blackout Drills 2020-2023. Több ország, USA, EU, Ausztrália tartott gyakorlatot a következő forgatókönyvre. Világméretű kommunikációs leállás, GPS rendszerek összeomlása, rádiók random aktiválódása, elektronikus eszközök anomáliái. Ugye ismerős? Mikrochip aktivációs zűrzavar, világméretű áramszünet,
elektronikus apokalipszis. Pontosan az, amit Monast 4. lépésként leír. Ez a 4 lépcső együtt alkotná Monast szerint a végső színjátékot, mellyel a titkos elit globális diktatúrát hozna létre. Az emberek maguk követelnék, hogy alárendelhessék magukat egy világkormánynak, egy világvallásnak, hiszen a földön kívüli fenyegetés és az isteni beavatkozás fényében a nemzeti különállás, a hagyományos vallások és a régi társadalmi rend mind értelmét veszítené. Monast úgy vélte, hogy a NASA és az ENSZ hosszú évek óta fejleszti az ehhez szükséges technológiát, és a 20. század végére, az ő idejére már készen állhatnak a bevetésre. Amikor Serge Monast először nyilvánosság elé tárta a Project Bluebeam elméletét, sokan nem tudták, nevessenek vagy megdöbbenjenek. A Project Bluebeam híre futótűzként terjedt az underground körökben. Monast előadásokat tartott róla, fénymásolt írományai kézről kézre jártak a 90-es évek konspirációs közösségeiben. A gondolat sokak félelmeire rezonált, hiszen a 90-es évek elején jártunk. A technológia, műholdak, számítógépes grafikák gyorsan fejlődött, és a hidegháború után sokan érezték úgy, hogy a nagyhatalmak új trükköket keresnek hatalmuk megtartására. Akik eleve bizalmatlanok voltak a kormányokkal szemben, vagy hittek a titkos társaságok, illuminátusok, szabadkőművesek világösszeesküvésében, azok körében Monast víziója termékeny talajra hullott. Tragikus módon Monast személyes sorsa csak tovább tüzelte a legendát. 1996. decemberében, mindössze 2 évvel a Bluebeam dokumentum megjelenése után, Serge Monast 51 évesen hirtelen elhunyt szívrohamban. Monast halála gyanús körülmények közt történt. Előző nap állítólag őrizetbe vették, mivel otthon tanította gyermekeit, ami Quebec tartományban illegális volt, majd másnap a felesége beszámolója szerint otthonában esett össze. Na de nem Monast az egyetlen, aki figyelmeztetett bennünket erre. Von Braun német-amerikai rakétamérnök volt, a NASA program egyik kulcsszereplője az Apollo időszakban. Több dokumentum és közlések szerint von Braun halála előtt figyelmeztetett arra, hogy a világ űr- és rakétatechnológiái felfegyverzés alatt állnak, és arra intett, hogy olyan külső fenyegetéseket is el lehet képzelni, amelyek mögött valójában más célok állnak. Dr. Carol Rosin állítása szerint von Braun ezt mondta neki. Először a kommunizmus nevezik meg ellenségnek, aztán a nemzetközi terrorizmust, utána a harmadik világországait, majd az aszteroida veszélyt, és a végén egy hamis földön kívüli fenyegetést fognak elővenni. Egy mesterséges ellenséget, hogy végleg militarizálják az űrt. A földön kívüli invázió lesz az utolsó kártya, a végső hazugság, amellyel egyetlen hatalom alá akarják terelni az emberiséget. Ne hidd nekik, ez mind hazugság lesz. A történet azonban itt nem ér véget. Mert ha mélyebbre ásunk, rájövünk, Serge Monast nem volt az első, aki beszélt erről a tervről, és biztosan nem is az utolsó. Évtizedekkel korábban már felbukkantak ugyanezek a figyelmeztetések. Katonáktól, tudósoktól, mérnököktől, kormányzati benfentesektől. A világ pedig ma minden technológiájával csak még közelebb került ahhoz, amiről egykor még álmukban sem hitték, hogy valóra válhat. De ez már egy másik történet. Ha tetszett ez a videó, akkor segíts eljuttatni ezt a videót azokhoz, akik nem is sejtik, milyen világban élnek valójában. Iratkozz fel a csatornára, nyomd meg a lájkot, kommenteld le a véleményed és oszd meg a videót, mert minden megosztás számít. Ha pedig szeretnéd közvetlenül is támogatni a munkámat, csatlakozhatsz a csatorna tagságához is. Köszönöm, hogy velem voltál ebben az utazásban. Találkozunk a következő videóban. A show már elkezdődött. Létezni fog egy utolsó ellenség. Egy ellenség, amely nemzeteket egyesít félelemmel. Egy ellenség, amelyre azt mondják majd: egyesülnünk kell, mert nincs választás. De ez az ellenség nem lesz valós. Ez lesz a végső trükk.